Nagyon féltem és kerültem, hogy ezt a videót megcsináljam, de itt az idő, tartozom nektek magyarázattal, biztosan láthattátok akár, hogy a csatorna nem úgy üzemel, mint a kezdetek óta. És ezt én nem szeretem látni, mert eljutottunk a heti akár 2, de rendszerint heti 1 videóról oda, hogy havonta jön ki egy, illetve volt már talán 2-szer ilyen fél éves kihagyás, vagy 3 hónapos, és ez nem mind hiába. Ezeknek mind van indoka, mégpedig az, hogy Happyvel úgy döntöttünk, hogy szétválunk. Legalábbis valamennyire egyoldalú döntés volt a részéről, amit teljesen tiszteletbe tartok, és egy picit belemegyek, de részemről is voltak problémák. Kezdjük picit ezzel. Ez a React csatorna egyrészt szerintem rossz nevet kapott, legalábbis van a React zsanrán, illetve a React néven egy stigma. Sose szerettem volna, hogy ez egy olyan csatorna legyen, hogy leülünk, és bekapcsolunk egy létező videót, reagálunk rá, befögünk egy pár véleményt, és vége, mert ez lusta content. Persze lehet ezt jól csinálni, és lehet úgy, hogy betartjuk az etikai előírásokat, úgymond például shoutoutot adunk a csatornának, stb. De szerettem volna, hogy ez több legyen annál, és láthattátok azért, hogy mindegyik videónak volt egy egyedi felvezetése, stílusa, meg szabályai. Általában vagy összegyűjtöttünk egy nagyobb témakörből több klippet, vagy akár teljes vetélkedőket kitaláltunk, és ha visszanézitek a videókat, értitek, miről beszélek. És azt akartam, hogy minden egyes videó nagyon egyedi legyen, és ennek következtében egyre jobban úgymond kezdtem kifogyni az ötletekből, ami nagyon meglepő, mert ha icipici eszközt, vagy nagyon szűk teret adnak a kreativitásra, akkor is úgy érzem, hogy sok irányból meg tudom közelíteni, de valahogy itt az IRL, illetve a React tartalmaknál ezt nem tudtam megtenni. Nem volt a csatorna elég specifikus ahhoz, hogy úgy igazán tudjak boncolgatni dolgokat. Mindig túl nagy témaköröket akartam feldolgozni, mint hogy ételek, földrajz, történelem, zene, filmek, és ha ilyen nagy témaköröket veszünk, akkor hamar kifogyunk, és azt éreztem, hogy eljutottam ide. Valószínűleg ismertek, de hogyha nem, akkor van egy Fortnite csatornám, illetve egy Csé csatornám. És többnyire a Fortnite nem mondhatja el azt magáról, hogy monoton, rendkívül sok a változás benne, de azért ott is vannak hónapos időszakok, hogy annyira nem történik semmi, de mégis a kreativitásból számomra sosincs hiány, és nem is volt az utóbbi 6 évben. És főleg a Csé egy nagyon egysíkú játék, tudsz játszani, meg ládát nyitogatni. De mégis előre már 20 ötletem van, vagy 30. De a Reactnél, mivel túlzottan nagy falatokat akartam feldolgozni, és úgy érzem, hogy nagyjából mindent le is vettünk, így kifogytam az ötletből, és egyre ritkábban hívtam el Happyt forgatni. Happy már eljutott arra a pontra, hogy nem nagyon bízott meg bennem emiatt, és ez érthető. Szóval, amíg konzisztensek voltunk, és minden héten számíthatott arra, hogy van forgatás, nyomtuk, eljött, lerendeztük gyorsan, szépen, viszont ahogy a rendszer megszűnt, és az életében egy újabb érdeklődés kezdte kitölteni a teret, úgy megszűnt így a lendület. Tudhatjátok, hogy Happy az most már nagyon nagy babérokra tör, és egyre sikeresebb, sőt már rendkívül sikeres énekes, és én erre nagyon büszke vagyok, hihetetlen, hogy mekkora utat megtett ő is így külön, tőlem függetlenül természetesen, és ezt mindenképpen ápolgatni kell. Nektek is biztos vannak álmaitok, és ragaszkodjatok hozzá, kapaszkodjatok bele, ugyanis az egyetlen dolog, legalábbis magamból kiindulva, ami minden reggel úgy tényleg felkelt, felébreszt, ami miatt kinyitom a csipáim, és úgy döntök, hogy én most estig grindolok, dolgozok, nyomom, és életem végéig tudom, hogy ezt szeretném csinálni. Happyvel még rengeteget jártunk együtt kondiba, minden reggel, és már ott is mesélte nekem, hogy mennyire nagy céljai vannak, hogy ő magát ebben látja igazán a jövőben, és tudtuk azért mindketten, hogy egyrészt
emiatt is eljön az a pont, hogy már nem tud időt szentelni erre a csatornára, ami érthető, hiszen bőven sok időt felemészt az ő karrierje. Másrészt én se terveztem örökké mondjuk itt élni Pesten, és ezek a típusú tartalmak főleg úgy működnek, hogy találkozunk. Discord hívásban is lehetne reagálni, de ezeket a tartalmakat főleg úgy találtam ki, hogy így élőben személyesen működjön, így sokkal jobb volt a kémia köztünk, sokkal közvetlenebb, barátibb, és remélhetőleg azért ezt is láttátok, és megvolt ennek az értelme, és nem feleslegesen álltunk itt tényleg egymás mellett videókon keresztül. Szóval Happyvel megbeszéltük, és teljesen tiszteletben tartom a döntését, és nagyon szurkolok neked, és remélem, hogy tényleg minden álma valóra válik, illetve nektek is, és most már csak a kérdés az az, hogy ez a csatorna hova tartson. És ez lesz az a dolog, amiben a türelmetek kérem, mert nem tudom egyelőre, hogy pontosan mit évő legyek. Egy dologban biztos vagyok, hogy az IRL tartalomgyártás, azaz a való életi dolgokról videózás engem egyre jobban érdekel, és egyre jobban motoszkál a fejemben, hogy ez az az út, amit igazán el tudok képzelni hosszú távon. Semmiképpen nem szeretnék olyan jellegű videókat gyártani, mint ezelőtt, csak egyedül, mert szerintem az borzasztó depressziós lenne valamennyire. Gondoljatok bele, hogy ugyanúgy reagálnék a nézők dolgára, csak egyedül. Nincs meg az a jó kis összhang, mint egy jó duót alkottunk Happyvel egyértelműen szerintem. Ő volt a harsány, a vihogó, baromkodó, én egy kicsit az ilyen visszafogottabb, valamennyire jobban kritizáló akár. Nem tudom, az én személyiségi részemet majd eldöntitek, hogy pontosan milyen voltam, de biztos, hogy nem egyeztünk Happyvel. És ha folytatnám ezeket a videókat egyedül, akkor érezném, hogy az csak 50%. Egyetlen egy videóm volt a csatornán amúgy, ami csak velem készült el, az pedig kipróbáltam különböző kajakombókat. És amúgy nagyon élveztem, jó kis videó volt, barátnőm segített benne, és lehet, hogy akár ilyesmi jellegükre számíthatok, de én szeretnék amúgy ennél még többet nyújtani. Egy csatorna, ami amúgy nagyon motivál, és minden egyes videóját imádom, és nektek is ajánlom, az amúgy Ryan Trahan. Az ő videózási stílusa engem nagyon megfog, és azt látom, hogy ilyeneket én is nagyon szívesen csinálnék. Kimennék egy kicsit a szabadba, részt vennék kalandokban, és egyfajta történetként így elmesélném nektek. De megmondom az őszintét, hogy félek belefogni ebbe, és amúgy ezzel nincsen probléma, mert én úgy gondolom, hogy ha valamitől igazán félsz, akkor az még jobb indok, hogy szembeszállj vele, ugyanis azzal több leszel, és valamilyen gyengeséget felfedezed. Szóval szeretném most egy kicsit a türelmetek kérni, míg eldöntöm, és igazán felfedezem, hogy a Sunreact útja merre ágazódik, melyiken tudom igazán elképzelni magamat, de gondoltam arra, hogy akár ezt a csatornát így hagyom, és nem töltök föl rá több videót, de nem szeretek annyira a hátam mögött hagyni dolgokat. Ha egyszer valamiben belevágom a fejszém, és még úgy érzem, hogy nem vágtam bele annyira, hogy legalább ketté hasadjon, és nem hoztam ki belőle a maximumot, addig nem akarom abba hagyni. De biztos, hogy ritkánban lesznek videók, és most főleg a következő videóra kell a legtöbbet várnotok. Ha elkezdem akár ezeket a való életi videókat, akkor is azt akarom, hogy ne legyen rajtam nagy nyomás, mert ezek tényleg csak úgy tudnak működni, hogyha nem úgy nyomatod, mint egy gépezet, hogy na most akkor ebből éljek meg YouTube ad revenue, és jöjjenek a milliós megtekintések, hanem élvezetből, szenvedélyből, hiszen remélhetőleg minden YouTube csatorna így indul, vagy legalábbis az igazán sikeresek így indulnak, hiszen látni, hogy egy igazi ember van mögöttem. Szóval lehet, hogy csak 2-3 havonta jövök egy videóval, viszont mondjuk az olyan lesz, amire igazán büszke vagyok, ami én vagyok, és egy kicsit jobban megmutatja, hogy mik az én értékeim, hogyan látom a világot. Szeretném ezt megosztani veletek. Úgy érzem, hogy ezekre soha nem volt lehetőségem, és ez a csatorna tökéletes lesz erre. Szóval remélem, hogy itt maradtok. Köszönöm a türelmet és a megértést, és hogy végig szenvedtétek ezt, amit itt láttatok most, mert ebben tényleg baromi új vagyok,
És nagyon szokatlan így beszélnem a kamerába, bár ez rohadt vicces kimondani, mert 800 vagy 900 videón van már a YouTube-on, de mégis teljesen más így megnyílni nektek. És kérlek, írjátok le kommentben tényleg, hogy mit gondoltok, mert most igazán sokat számít. Köszi, hogy itt voltatok, és hajrá az álmaitokhoz. Sziasztok!